Sziasztok! Ma teszünk egy kis sétát Manila híres hírhedt piacán. Elég sok ideérkező turista programjában szerepel, hogy kilátogat Divíziójába. Ez érdekes, de egyben elég embert próbálunk is. Szerintem kevesen lepődnek meg, ha azt mondom, hogy a kínaiak kezdtek el itt kereskedni még a spanyol gyarmati időkben. Maga a Divíziója elnevezés is innen származik. Az itt élő kínaiak egyfajta elválasztására, elkülönítésére utal. Van itt minden, és hogyha ezt mondom, akkor ezt tényleg szó szerint kell érteni. Nem is tudom, hány bevásárlóközpont van. A Tutubán, Divíziójából, van amelyiket csak úgy hívják, hogy 168, szóval elég sok bevásárlóközpont, többszintes, illetve nagyjából fél négyzetkilométeren a szabadtéri piac, és még éjszakai piac is van egyébként. Mondjuk ezt én személy szerint azért nem ajánlanám senkinek. Nem mintha olyan rossz lenne a közbiztonság Manilában, de azért ezen a környéken egy gazdag, vagy inkább úgy mondanám, hogy itteni szemmel gazdagnak látszó turista nagyon könnyen célponttá válik, főleg éjszaka. Szóval érdemes itt jól körülnézni, mert mindig lehet találni jó minőségű és alacsony áru dolgokat. Úgyhogy aki szeretne mondjuk egy Gucci táskát olcsón, hajrá! someone get you.